a levesbe? Az finom. Engem Hegedű Zsuzsának hívnak, csináltam egy kezdeményezést, hogy minden gyerek lakjon jól. Voltunk már két másik faluba, Nógrádba, most itt vagyunk úgyhogy. Ki tudja, hogy mi az, hogy műzli? És ki szereti a műzlit? Jó. Na, ebbe a csomagban van egy ilyen nagy műzli. Ezt inkább az anyukáknak mondom, hogy van benne 3 liter tartósított tej, hogy meg lehessen csinálni otthon. Van benne néhány ilyen finomság, ami nem olyan egészséges, de a gyerekek szeretik, és van benne 2 kg alma, amit a csengeri gazdák küldenek. Na most, ebből mindenki fog kapni egyet, amit jelen esetben azt gondolom, hogy inkább a szülők fognak hazacüdölni, nem? Azt akarom bebizonyítani, hogy ahol az önkormányzat főzet, ott lehet rendesen enni is. Rendesen szoktak enni a gyerekek. Jó, szóval nem egy ünnepi menü nekünk. Mennyi a fejlődés? Most 10 forinttal visszavettük, ugyanis 565 forint volt, most a teljes ebéd, most 555 forint, 10 forinttal csökkentettük a teljes. Abba hozzák ki. Ebben már a reggel... Hát úgy vagyunk, hogy vagyunk 10 órai ebéd, uzsonna van. Hát ezért most van itt jó kaja, mert ennek a felét csinálják. Most már adunk a 10 órai, hogy most már kakaók meg tejet, meg most bejött az alma, úgyhogy most van rendesen. Szevasztok! Jó étvágyat mindenkinek, ne hagyjátok kihűlni, és találkozunk legkésőbb májusban, jó? Szervusztok!